Mi lenne, ha a nyugdíjas évei nem valamikor kezdődnének, hanem mondjuk holnap? Mindegy, hogy hány éves, vagy hogy hány éve van még a nyugdíjig, mert van egy módja annak, hogy akár 3-szor annyit keressen havonta, mint egy átlagos magyar nyugdíj. Mindehhez nem kell más tenni, mint birtokolni egy apartmant Balin, a Coco Hills Lifestyle rezidenciában, ami egy új, exkluzív hotelkomplexum Bali legfelkapottabb részén, és amelyben már a legkisebb apartman, a Coco Colina hozama is megteremti a gondtalan éveket, most és nem évtizedek múlva. Ez az apartman havonta 700 és 900 ezer forint között termel, teljesen a közreműködése nélkül, vagyis még akkor is, amikor éppen alszik. És a legjobb az egészben, hogy már 42 millió forint saját tőkével az öné lehet ez a kulcsakész nyugdíjtermelő gépezet, legyen bármilyen korú is. Képzelje el, hogy a medencés erkélyén szürcsölgeti a koktélját és szemléli a gyönyörű naplementét, amikor éppen Balira látogat. És az apartmanja pedig ön helyett dolgozik, amikor otthon vagy bárhol máshol a világon tartózkodik. És ha egy kicsit több pénze van, akkor vásárolhat egy nagyobb apartmant, mint például a Coco Aurorát vagy a Coco Horizontot, és ezzel a nyugdíja akár 1,5 millió forintra is növelhető. Szóval én azt mondom, ne várja meg a nyugdíjkorhatárt, hanem válassza a gondtalan életet már holnaptól, és ehhez pedig hívjon minket most. Segítünk és mindent elintézünk.